A film egyes jelenetei felkavaró képi és hanghatásokat, valamint a nyugalom megzavarására alkalmas képsorokat tartalmazhatnak. Aki közbizalomra pályázik, aki közhatalmat szeretne a kezébe, első számú ellenségeként egy újságírót jelöl meg, az valami korábban egészen nem tapasztalható jelenség. Aljas, mocskos, senkik vagytok, hazaárulók. Vége van! Vagy hogy a Mandinnel is jobban értsék, továri síkonyet! Vége van, elvtársad! Veszten hajnalú, és a propagandisták. Furcsa volt hallani, hogy olyanokat mondogatnak utcán sétáló emberek egymásnak, hogy akasszuk fel. Ilyennel még nem találkoztam. A környezetemben nagyon sok embernek vannak aggályai azzal kapcsolatban, hogy az én testépségem az a választásokig meg fog maradni. Azok a megjegyzések, a oldalba bökések, jaj, véletlenül neked mentem típusú dolgok, ez nagyon-nagyon rossz érzés, és akkor az ember tényleg így elgondolkozik sokszor, hogy ezt mi a francért csinálom. Tisztában vagyok azzal, hogy nem csak én vagyok egyedül ilyen helyzetben, ezért gondoltunk arra, hogy kérdezzük meg a bajtársaimat, hogy ők hogyan élték át ezt a fajta agressziót. Mert igenis nem csak az én történetem van, hanem számos olyan közéleti szereplője, akiket ért ilyenfajta atrocitás. A következő években a fizetését és a lakhatását is kivizsgálják. Ezzel fenyegette meg Magyar Péter az M1 riporterét Strasbourgban. Agresszívan viselkedtek egy idős, mozgásában korlátozott hölggyel Magyar Péter visegrádi rendezvényén, erről ír a Mandiner. A szimpatizánsai emberek kiirtásáról beszéltek, trágárkodtak és vegzálták a Hír TV kollégáit. Megfenyegette a MediaWorks újságíróit Magyar Péter. A Tisza párt elnöke azt mondta, a vezetőket és a riportereket elszámoltatja majd. Nagyon nehéz látni azt, hogy a kollégák, és itt nem mindegy, hogy jobb vagy baloldali, de hogy valaki, aki végezni akarja a munkáját, őt bármilyen atrocitás éri, munkavégzés közben. Tehát szerintem ez egy olyan mélysége valahol a morális kérdéseknek, az erkölcsi kérdéseknek, ami ellen közösen kell fellépnünk. Biztos vagyok benne, hogy az erőszak erőszakot szül. Ez egy tudományos tényállás. A pszichológiának ez az alapállása. Ez egy erőszak spirált eredményez. Tehát, hogyha valakivel elkezdődik az atrocitás, és valakivel megengedjük, akkor utána egyre több lesz, és egyre több olyan helyzet lesz, ami már éles, ami már valakinek a fizikai épségét, sőt, akár az életét veszélyezteti. Sorolhatnám, hogy hány olyan újságíró volt az elmúlt hónapokban, vagy talán egy évben, 2 évben, aki azt mondta, hogy halálosan fél. Aztán utána mérlegel a saját családjával, meg a saját személyiségével, valamiféle kompromisszumot köt a viselkedésével, hogy érdemes-e ezt még csinálnia. 2024. március 26-án Magyar Péter bement az ügyészségre, és bemutatta a feleségéről titokban készített hangfelvételeket. Ott, miután kijött az ügyészségről, közölte, hogy tart egy spontán demonstrációt az esti órákban. Az volt az első pillanat, amióta ő megjelent a politikában, amikor azt éreztem, hogy ez valami egészen más, mint amit eddig tapasztaltunk. Interjút szerettünk volna készíteni vele, mielőtt fellépett a színpadra és megtartotta a második beszédét, de kiszúrt minket már reggelről, ugye ismerős arcként köszöntött a tömegben, és odaszólt, hogy itt van a Hír TV propagandistája, a magyar nemzet tudósítója, az álhírek élharcosa, és nyilván ez a felhívás teljesen elég volt az őt körülvevőknek, hogy később, amikor mi próbáltunk bejelentkezni, akkor körbevettek minket. Volt egy hangos szidalmazás, megpróbálták ellehetetleníteni a bejelentkezést, és az volt ez a pont, amikor még ő is észrevette, hogy valami nincs rendben ott a helyszínen. Ekkor Magyar Péter azt mondta, hogy reméli, hogy minél többen
embert sikerül az utcára szólítania. Ne haragudj, Vilmos, nem tudom, hogy jelenleg mennyit láttok, valamint hallottok belőlem, úgyhogy... Boglárka, nagyon szépen köszönjük. Látjuk, hogy a demokrácia nagyobb dicsőségére körülvettek téged a kormány döntésre készülő tüntetők. Nagyon szépen köszönöm, vigyázzatok magatokra. A helyzet pedig odáig fajult, hogy végül a rendőröknek kellett kimenekíteniük a stábunkat. Ez a 2024. március 26-a volt az első olyan pont, amikor azt éreztem, hogy ez valami egészen más, mint amit eddig tapasztaltunk. Én 86 óta üzem ezt az ipart, nevezzük annak, az újságírást. Egy alkalommal volt, aki azt mondta nekem, egy újságíró kollégám, hogy azért bíznak rám egy műsor vezetését, mert én még láttam Kádár Jánost. Ez így van. De az elmúlt x-10 évben én még ilyennel nem találkoztam. Lehetnek különböző véleményeink, érzéseink a politikát illetően, de az elmúlt évtizedekben soha nem tapasztaltam ilyet, hogy még az utcán sem, pedig tudják, hogy ki vagyok. Van, aki szeret, van, aki meg nagyon nem szeret, de még azok sem, akik nagyon nem szeretnek, még azok sem illettek ilyen fenyegető hangvételű kijelentéssel. És ráadásul nem csak engem, mert én egy stábbal voltam ott, köcsém. Most mondhatnám, hogy gyerekek, könyörgöm, akasszuk fel, de nem mondom. Gyerekek, könyörgöm, akasszuk fel. A rendezvény egy pontján azonban Magyar Péter hívei odáig mentek, hogy akasztással fenyegették meg stábunkat. Mutatjuk újból. Gyerekek, könyörgöm, akasszuk fel. Te megonni. Röhögtek rajta azok az emberek, akik ezzel fenyegettek, akasztással fenyegettek bennünket. Majd ott volt egy többgyermekes családanya, pici gyerekével, csecsemővel a karján, és amikor ő számon kérte ezeket a figurákat, hogy hát emberek, itt utcán vagyunk, és ti az embertársaitokat akasztással fenyegetitek. Hát szó szerint nekiestek az édesanyának, ezek az embereknek nem minősíteném őket, vagy nevezném őket, kiröhögték, és feléjük fordultak, és elindultak feléjük. Na, akkor volt nekem az a pont, amikor azt mondtam, hogy muszáj itt valamit tenni, mert addig, amíg egy édesanya próbált bennünket védeni, miközben mi a munkánkat végeztük, ott már olyan lett a helyzet, hogy már nekünk kellett az ő védelmére kelnie. Ekkor egy a közelben tartózkodó köcsei édesanyja szólt vissza az agresszív tiszásoknak, számon kérve őket, hogy milyen alapon fenyegetőznek akasztással. A tucatnyi aktivista azonban őt sem kímélve ócsárolni kezdték a csecsemőjét a karjában tartó nőt, akinek a férje sietett a segítségére. Szégyeljétek magatokat, menjétek haza most már! Vége a rendezvénynek, nőt akarnak bántani, miközben akasztást emlegetnek. Nőként közéleti szerepet vállalni, én úgy gondolom, hogy sokkal nehezebb, mint azt sokan gondolják. Viszont én ezt nem a közeg férfiasságának tudnám be. Itt az a probléma, hogy egy olyan ellenzékkel állunk szembe, akit Magyar Péter már olyan szinten felhergelt, hogy nem tudnak normálisan beszélgetni kommentben az emberek. Náluk gyakorlatilag a személyeskedés lett az érv és a mások sértegetése, ami így közéleti szinten szerintem elfogadhatatlan, tehát egy közéleti kommunikációnak nem így kellene kinézni a mai világban. És az, hogy Magyar Péter oda kommentel, és konkrétan nyomdafestéket nem tűrően minősíti az ellentétes véleményt vallókat, az feljogosítja, vagy feljogosítva érzik magukat ezek az emberek, az arra hajlamosak, hogy ők ugyanezt megtegyék. És itt ez a veszélyes, mert Magyar Péter minden Facebook poszt alá oda kommentel valamit, minden újságcikk alá, ami róla szól,
Ellenben, amit én hiányolok nála, az, hogy amikor egy ilyen megtörténik, amikor Császár Attilát akasztással fenyegetik, vagy amikor Móna Márkot lögdösik, amikor olyanok történnek, amik tényleg már egy futóboglárkát így kipécézi a tömeg, és eleveszekszik, vagy amikor Magyar Péter egy kerek órán át mocskolja a Hír TV riporterét, aki ott áll, és igazából tudósít az eseményről, egy kerek órán át. Na most ilyen azelőtt nem volt. Tehát ez azelőtt nem történt meg, és ezt Magyar Péter behozta, meghonosította, és én azt látom, hogy ilyenkor neki annyi lenne a feladata, csak egy dolga lenne, az erről szóló cikkek alá odaírni, vagy a saját Facebook oldalra, hogy arra kéri a követőit, hogy békések legyenek, ne legyenek agresszívak, tehát ne agresszívan lépjenek fel az ellentétes véleményt nyilvánítókkal szemben. De miért nem teszi ezt? És hogyha nem teszi ezt meg, akkor felmerül a kérdés, hogy olyan érdekel neki, hogy az ellentéte valósuljon meg. Volt, hogy megfordult a fejemben, hogy abba hagyjam, viszont ugyanebben a pillanatban az is eszembe jut, hogyha hagyom, hogy elhallgattassanak olyan emberek, akiket semmi más nem vezérel, csak a gyűlölet, akkor igazából lehet, hogy majd mindenki ezt fogja csinálni utánam, és akkor senki sem fog kiállni már a saját igazáért, és nem fogja elmondani a saját véleményét. Emlékszik arra, amikor az Európai Parlamentben egy eléggé neves képviselőnek azt mondta, hogy visszaböfögi az Orbáni propagandát azért, mert ön szembesítette azzal, hogy ön felvette a feleségét, ön ezt letagadta. Nem így történt. Ön ezt letagadta, majd ezután további jó vergődést kívánt Jorge Buxade Villalbának. Ön szerint ez egy felelős, tárgyalóképes vezetőnek a stílusának kellene lennie? Milyen érzés éjjel-nappal hazudni a magyar emberek szemébe, a saját választóitok szemébe? Péter! Ráadásul a magyar emberek pénzén. Milyen érzés közpénzzel hazudni a magyar idős emberek, a magyar fiatalok szemébe éjjel-nappal? Szerintem egy politikus, aki felkészült, és itt ez nagyon fontos, aki felkészült politikus, hatalmat akar szerezni, hiszen minden politikus a hatalom irányába tör, annak nem szabad így viselkednie senkivel szemben sem, egy nővel szemben sem. És ott én néztem ezt a adok-kapokat a Magyar Péter és a Csenge között, de megint az jutott eszembe, hogy Magyar Péternek van egy családja, egy elvált felesége, aki olyan dolgokat mondott el a közvélemény irányába, ami hát egyszerűen döbbenetes volt. És ott is mi történt? Hát az elvakult tiszások odáig vetemettek, hogy Varga Judit hazudik nyilván, és őt megfizették, lefizették, felbérelték, hogy lejárassa Magyar Pétert. Az első személyes találkozásom Magyar Péterrel az Egerszegen volt március 31-én. Akkor kimentem, hogy feltegyek neki egy kérdést. Én csak arra lettem volna kíváncsi, hogy a Tisza párt miért támogatja Ukrajna előrehozott csatlakozását az Unióba. És először azt mondta, hogy válaszol, majd amikor a kérdést meghallgatta, akkor már közölte, hogy nem válaszol, és akkor ilyeneket vágott hozzám, hogy ő üdvözli a Megafont, havi 5 millióért engem odaküldtek. Egyébként most itt megjegyezném, hogy én ekkor nem voltam a Megafonnal semmiféle kapcsolatban, tehát ő ezt abszolút azért csinált, hogy a tömeget ellenem hergelje, és én őszintén megmondom, hogy akkor én azért pár percet gondolkodtam, hogy kimenjek vagy maradjak, mert alapvetően ugye tudtam, hogy egy olyan közegbe fogok kimenni, ahol már most utálnak. És a legszomorúbb ebben az egészben az volt, hogy egyébként Magyar Péter pontosan nagyon jól tudta, hogy én soha egy forintot nem költöttem el hirdetésre. Ezt ő kifejezetten csak azért csinálta, hogy az emberek ott már engem gyűlöljenek. Tehát, hogyha én kimegyek, akkor alapvetően egy olyan hangulat fogadjon, ami egy utálatos közeg. De aztán erőt vettem magamon, és oda mentem hozzá. Önök akkor is hazudnak, amikor kérdeznek, és ezt ön pontosan tudja. És attól, mert maga azt mondja a feketére 100-szor, hogy fehér, attól nem lesz Péter, fehér. persze, és én válaszoltam is. Megafonnál hány 100 millió forintot költöttök havonta
a magyar emberek pénzéből hirdetésre. Én nem hirdetek, ezt már elmondtam neked. Te nem hirdetsz. Én nem. Tehát előfordult olyan, hogy Egerszegen, amikor vártam a buszra, akkor odajött hozzám egy középkorú férfi, és elkezdte nekem mondani, hogy a kurva anyámat, hogy én az ő adóforintjaiból ennyi pénzt kapok. És mondtam neki, hogy hát ne haragudjon, uram, mondom, ön egyébként miért van itt a busz megállóba? Miért nem autóval jár? És akkor mondja nekem, hogy nincs rá neki pénze. Akkor mondom, ön szerint, hogyha én 5 milliót keresek, akkor én egy busz megállóba fogom várni a buszt. Úgy látom, hogy vannak ugye egyéni esetek, amelyeket tényleg le lehet fordítani úgy, hogy egyénileg is kell vele küzdeni, de vannak olyan tényleg társadalmat vagy csoportokat érintő morális kérdések. Ilyen például az, amikor mondjuk Baraczka Esztert megfenyegeti Magyar Péter azzal, hogy nem lesz állása, egyszerűen azért, mert ott van azon a helyen, és végzi a munkáját, vagy próbálna megtudni bizonyos konkrétumokat valakinek az álláspontjáról, hiszen ugye társadalmat szeretne irányítani, vagy egy nemzetet, egy országot szeretne vezetni. Azért ebben, amikor valaki azt mondja vezető pozícióból, vagy lehetséges hatalomvárományosként, vagy pártvezetőként, vagy akár csak egyébként így emberként, tehát egy társadalomnak egy, tegyük fel, megbecsült tagjaként, vagy sokak által követettként. Azt mondja, hogy azért, mert feltesz kérdéseket, azért, mert így vagy úgy végzi a munkáját, mondja be, írja le, azért elveszítheti az állását, akkor ez azt jelzi, hogy majd a hatalom fogja megmondani, hogy egy újságírónak mit kell leírni. Te először nem akartál nekünk nyilatkozni, azt mondtad, hogy ezzel az egész üggyel nem akarsz foglalkozni. Miért volt ez? Azért nem akartam nyilatkozni, pontosabban ez volt az első reakcióm, mert én ezt az egészet elfelejteni szeretném. És valahányszor, hogyha az ember beszél róla, akkor óhatatlanul előkerül. Ez nagyon megrázott engem. Nem jártam még így, ilyen támadásnak soha nem voltam az alanya vagy tárgya, nem is tudom, hogy fogalmazzak. És először azt gondoltam, hogy hip-hop túl leszünk rajta, és aztán nem egészen így lett. Szóval másnap elég kemény gyomorfájásom volt, de úgy gondoltam, hogy az a legjobb, hogyha eltemetem, nem foglalkozom vele. Egy kicsit úgy éreztem magam, amikor ez megtörtént, hogy miért pont velem lehet ezt megcsinálni. Szóval, hogy ki vagyok én, hogy velem ilyet meg lehet csinálni, hogy nagy nyilvánosság előtt olyan dolgokat vágnak a fejemhez, ami nem igaz, amit én nem csináltam, nem így dolgozom, és hogy tulajdonképpen az az igazság, hogy azt hiszem, hogy nem is sikerült rá megfelelő választ adnom ott helyben, nagyon váratlanul ért. 2004 óta dolgozom Brüsszelben, akkor kerültünk ki, ez a csatlakozás, a Magyar Uniós csatlakozás évében volt, akkor éveken át együtt tanultuk itt sokakkal, hogy mi is az Európai Unió, Magyarország szerepe benne, az egésznek a működése, és hogy nekünk erről hogyan kellene tudósítani. Ebben a bizonyos brüsszeli buborékban nagyon sokan régóta itt vannak már. Magyar Pétert is ismerjük már régről. Tehát még abból az időből, amikor ő még a feleségével, holt feleségével, Varga Judittal együtt járt rendezvényekre. Ez egy olyan sajtótájékoztató volt, amit Magyar Péter a Facebookon hirdetett meg Strasbourgban, az Európai Parlament épületében. Mi is a Facebookon láttuk, de nem volt odaírva a helyszín. Viszont mi is éppen ott voltunk az épületben, pontosabban az épület mellett, és beszéltem a szerkesztőmmel, és hát ez olyan egyértelmű, hogy ha van egy ilyen esemény, akkor oda kell menni. És próbáltam megtudni tőlük, hogy mi a helyszín, melyik terembe kell menni, de nem válaszoltak, se e-mailben, sem telefont nem vettek föl. De amint elkezdődött a Facebookos közvetítés, megláttuk, hogy melyik terem, azt felismertük, és oda mentünk. Leültünk a legfelső sorba. És láttam, hogy megy az idő, fél órát adnak egy-egy ilyen sajtótájékoztatóra, pár perc volt még hátra, és ő elkezdett válaszolni a Facebookon feltett kérdésekre. De én hiába jelentkeztem a hátsó sorból, nem akart észrevenni, nem kizárt, hogy nem látott, nem akart észrevenni, és akkor fogtam magam, és lementem a második sorba. Akkor már annyira az orra előtt voltam, hogy nem tehette meg, hogy nem szólít fel. És fel is szólított, de még mielőtt kérdezhettem volna, elmondta azt, hogy itt van Baraczka Eszter, a propaganda munkatársa, aki hazudik reggel, délben, este. Ma is hazudott, meg tegnap is, minden nap bűncselekményeket követel,
Köztelevízió kedves munkatársa, Baraczka Eszter először is kikérte magának a hazugságokat. Igaz, hogy tegnap előtt is folyamatosan hazugságokat terjeszt rólunk a köztelevízió adásában, és egyébként naponta, még egyszer mondom, naponta követnek el bűncselekményt. És akkor ezen gondolkoztam közben, hogy hát akkor most erre hogy reagáljak. Ez azért nagy nyilvánosság előtt elég kemény volt, és föltettem a kérdést, kikértem magamnak, visszautasítottam a hazugozást, és föltettem a kérdést, ami lényegtelen a tárgyhoz kapcsolódott, és akkor arra valamilyen választ adott. Majd amikor véget ért a sajtótájékoztató, akkor el akartam jönni, és akkor lépett oda hozzám, és azt hittem, hogy valamit meg akar beszélni, hiszen már azelőtt is beszéltünk, és akkor azt mondta, hogy szégyeljem magam, ki fogják vizsgálni a fizetésemet és a lakhatásomat is. Előtte még azt is a fejemhez vágta, hogy én ezt az egész hazudozást a milliós fizetésért csinálom. Nem tudom, hogy ön, mint egy szebb napokat látott riporter ehhez miért adja a nevét, csak sejtem a milliós fizetésért. Attól tartok, hogy ez válthatta ki ezt az égtelen haragot vagy dühöt ő benne, hogy mégiscsak sikerült oda jutnunk. Legalábbis én erre gondolok, hiszen semmi más indoka nem volt arra, hogy így beszéljen velem. Később még ennél is továbbment, és a sajtótájékoztató után egyenesen megfenyegette az M1 riporterét. Ekkor már azt gondolhatta, hogy nem forog a kamera. A Hír TV stábja azonban rögzítette, ahogy kollégánkat elmenőben is rendre utasítja. Magyar Péter az ajtóból visszafordulva is fenyegetőzött. Azt mondta, az újságíró fizetését és lakhatásának körülményeit is kivizsgáltatja. Amikor Baraczka Eszternek neki ment kint Brüsszelben egy feltett kérdés után, meg kell nézni Magyar Péternek a tekintetét. Azt, hogy járt le föl és alá. Egy politikus, hogy nem tudok más szót használni, és ez lehet, hogy most sokaknak nem fog tetszeni, de nem lehet vicsorogva letámadni egy újságírót és megfenyegetni. Magyar Péter ezt tette. Tehát azt, hogy ki hol lakik, miből él, azzal inzultálni, hogy majd ő ezt el fogja számoltatni, számon kéri majd rajta, azért mert kérdezni tőle. Hát könyörgöm, hol élünk? Valóban használt az a kifejezést? Hogy, de erőszakosnak tetszik lenni. Én nem vagyok erőszakos önök. Tehát a lényeg hazugság. Az, hogy az emberek egy bizonyos része miért érez gyűlöletet pont az újságírókkal szemben, arra azt gondolom, hogy nehéz lenne visszafejteni a választ. De hogyha mégis meg kell ezt tenni, akkor azt gondolom, hogy ennek az oka talán az, hogy amikor Magyar Péter megjelent a politikában, akkor ő először az újságírókkal állt le vitatkozni. Ez egy nagyon különleges helyzet, hogy habár ő politikusnak jelentkezett be, nem politikusokkal állt neki először vitatkozni. Most már, hogyha megnézzük a közösségi felületen a különböző posztjait, tartalmait, szöveges üzeneteit, akkor azt látjuk, hogy rendszeresen támad személy szerint kormánypárti politikusokat. De eleinte mondjuk Orbán Viktor miniszterelnökkel szemben fogalmazott meg éles kritikát, és a helyszínen az újságírókat azonosította, úgymond a kormánypártokkal, a jobboldali újságírókat. És nekik címezte a különböző üzeneteit, és őket igyekezett ott személyeskedve, sokszor én azt gondolom, hogy megszégyeníteni. Propagandisták hova mentek? Szita elvtárshoz? Jó, az öreg ügynök a háznál. Ennyi volt? Havi 5 millióért 2 perc? Jó az órabéretek. Van egy rossz hírem ennek a levitézlet aljas propagandának és a hatalomnak, hogy vége van. Vagy hogy a Mandinánál is jobban értsék, továri síkonyec. Vége van, elvtársak. Aljas, mocskos, senkik vagytok, hazaárulók. Nem tudom, hogy tudtok szükség. Azért nem tudom elképzelni, hogy mi történhet egy ilyen rendezvény, ilyen tüntetésem, mert az emberek és a tüntetők, sőt önmagában a tömeg kiszámíthatatlan. A tömeg teljesen kiszámíthatatlan, hogy éppen mit szeretne, és amikor például voltam stábbal Tisza-szigeten, ahol egy Tisza-sziget találkozó volt, ott azért az nagyon kellemetlen, amikor elmész a rendezvényre, kiszúr téged Magyar Péter, mert már ismer korábbról, és az egész beszéde arról szól, hogy te ott vagy, téged gyaláz, a főnökeid egy gyalázza, kipécész téged, és neked szól. És egyébként jóra való rendes emberek,
akik elmennek egy ellenzéki rendezvényre, például a Tisza rendezvényre, azok ezek a beszédek után természetesen fel lesznek hergelve. A véredet akarják, gyűlölnek, rühelnek. Olyannan nem tapasztaltam még, hogy egy ellenzéki párt vezetője hergeli az embereket ellened, és a te közösséged ellen, a Mandiner ellen. Ilyen még nem volt. Bármelyik ellenzéki tüntetésen jártam korábban, és bármelyik ottani szervezővel én beszéltem, teljesen higgadtan, nyugodtan beszélgettünk. Sőt, régen mindig az volt, amikor elmentem ellenzéki tüntetésre, hogy oda mentem a szervezőhöz, és megkérdeztem, hogy mire számíthatunk, a tüntetésen meddig fog tartani, és hogy nyilatkozik-e. Tök korrekten, újságíró, a szervezővel, az aktivistával meg tudtuk beszélni. És tényleg legyen az tanártüntető, diáktüntető, DK-s, mi hazánkos, vagy bármi. Régebben mindig az volt, hogy oda mentem, megbeszéltük, hogy akkor mi legyen. Ez teljesen eltűnt. Ez teljesen eltűnt. Teljesen eltűnt a párbeszéd, teljesen eltűnt az egymást megérteni akarók tábora. Úgy látszik, hogy Magyar Péternek a uszítása a színpadon az jól sikerült. Lelkiismereted van, itt a szívedben. De ne érjen hozzám, jó? Jó, nehogy már feljelentesz valamiért. Hívnak egyébként, nem is mutatkoztunk be. De hogyha azt sem tudja, hogy ki vagyok, akkor miért vádol meg azzal, hogy hazudok? Azért, mert Mondinertől vagytok, Akkor mi a hazugság, hogy miért? Milliárdokat vesz, nézzenek már szét, milyen dolgozó emberek. Oda fizetik az adójukat, maguk meg eljátszák. Így szégyeljék magukat. Ilyen fiatalon így beszélni. Hogy képzeli? Ön jött ide hozzá tiszteletlenül. Tiszteletlenül? Mit keresnek itt? Annyi hazugságot legyártanak, hogy ocsmányság. Hé, ne lögdössön, uram, miért lögdös minket? Hazudnak, minek vannak itt? Hazudik a tévé, hazudik a tévé. Miért nem válaszol? Miért nem válaszol? Mona Márkot személyesen is ismerem, és találkoztunk is több alkalommal. Nagyon sajnálom, amiket olvasok róla, meglátok, hogy tényleg miket szenved el. Tényleg éri őt keményen a fizikai erőszak is, és emellett még a lelki is, vagy mondjuk úgy, hogy verbális erőszak. Én azt gondolom közben, hogy neki hivatalból az a dolga, hogy megtudjon kérdésekre válaszokat. Tehát ilyen szempontból egyáltalán nem értek egyet azokkal a hangokkal, akik azt mondják, hogy kérdésekkel provokált valakit, és ezért mondjuk megérdemli a sorsát. Szerintem Mona Márt nem érdemli meg, hogy ezeket az atrocitásokat elszenvedje. És lehet azt is mondani, hogy nem kell elszenvedni, de elnézést, szerintem egy 25 éves média munkatársnak, aki ezért tanult, aki ezért gyakorolt, hogy mondjuk az az álma, hogy újságíró legyen, és olyan újságíró legyen, aki valós, fontos dolgokról ír, legyen az, még egyszer mondom, bármilyen politikai oldalon, de akinek ez az álma, nehogy már azért kelljen feladni az álmát, mert mondjuk nem bírja elviselni a továbbiakban, vagy kiesik a munkából azért, mert egyszer csak valaki el fogja gáncsolni egy nem is tudom, politikai rendezvényen, és beveri a fejét, vagy nem tudom, akár még súlyosabb probléma is történhet. Ne adj Isten, tényleg előkerül egy fegyver, és valaki egyszer csak rálő. Ahogyan sajnos láttuk ezt Charlie Kirk esetén, muszáj, hogy ezt idehozzuk, ezt az ügyet, mert ez egy óriási felkiáltójeles üzenet, amellett, hogy egy felfoghatatlan tragédia. És óriási tragédia a családnak és az amerikai nemzetnek, de szerintem ez egy üzenet a világnak. Ne jussunk el erre a szintre, hogy előkerülnek fegyverek, hogy meg lehet tenni bármit, akár újságírókkal, mindegy, hogy milyen oldalon áll, véleménykülönbségeink vannak, igen vannak. És azért vagyunk egy demokratikus államban, hogy ezeket el tudjuk mondani. De akkor miért mondtasz, de akkor ne lögdössön, kérem. De akkor miért mondtasz? Nem beszélek. Nem beszélek. Ez most mi volt? Lucin úr, miért lökött el? Jövök ide, én nem löktem meg. Miért lögdösött? Nem lögdöstem. Hát megvan felvételem. Mire gondoltam, amikor ezt mondta? Nem...
Esetleg ön? Egy kérdés? Nem, mert hülyeségre nem válaszol. Szándékos rossz indulattal. Hát csak arról szeretném megkérdezni. Elnézést, lezavarja a hölgyet, hogy menjen, jó? Lucinul azt próbáltuk kérdezni, meg félrelökött. Ki lökte félre? Senki nem fért magához. Senki nem fért magához, ott voltam. Ne hazudjon. Én nem fogtam fel először. Meg így szürreálisnak gondoltam az egészet. Hát amikor elkezdett lögdösni, akkor így azért kezdtem el kicsit így mosolyogni, mert én nem tudtam ezt így. Volt vezérkari főnök, engem Móna Márkot elkezd lögdösni, ez nekem egy ilyen elképzelhetetlen kép volt, egy ilyen szürreális kép. És amikor már harmadjára, amikor belém lökött, az volt az erősebb, meg a durvább, ott egy kicsit hátrahőköltem, és így egy kicsit így ilyen beszűkült tudatállapottal így kerestem a helyem, vagy kerestem azt, hogy mi történt. Szóval nem értettem. Én értetlenség fogott el. Egy olyan ember, aki egy nem tetsző kérdésnél már döcsődik, nincs higgadtsága, nincs kontrollja, elképesztő, tényleg, és félelmetes, szóval, hogy és akkor mi nem tetszik neki, és akkor elővesz a stukkert, és megfenyeget. Nem is az, hogy lelő, csak hogy akkor mutatja, hogy nekem itt van stukkerem, és akkor kussolj. Vagy nem tudom, hogy sok minden lejátszott az agyamba, hogy ez így hogy történhetett, de így ez elképesztő, nem tudok szóhoz jutni, meg nehéz. És nekem ez volt az a pont, amikor elkezdtem minden erőmmel azon lenni, hogy az embereknek megmutassam azt, hogy ez az ember hazudik. Magyar Péter hazudik. Amikor az ember a saját bőrén tapasztalja meg, hogy Magyar Péter hazudik róla, és valótlanságokat állít nagy nyilvánosság előtt, akkor felmegy bennem a pumpa. Akkor már nem éreztem azt, hogy én bármilyen módon is nekem óvatosnak kellene, amikor például lehazugozom Magyar Pétert, vagy legazemberezem őt, mert ő az, aki így tud hazudni valakiről nagy nyilvánosság előtt, az egy gazember, és az egy álnok. Tudod, mi vagy te? Egy utolsó hazáruló! Orbán Viktorral együtt! Hazáruló, Attila! Hazáruló! Kedves nevét elárulni esetleg. Tudod, mi a nevem? Magyar Péter vagyok! Magyar vagyok! Nem hazáruló, mint ti! Tudod mit? Menjél Orbánhoz, és nyolcít a segget! Most már azt mondom az idő múlásával, hogy akár igen, fizikai atrocitás is történhet, sőt történt is. Ez még egy verbális volt, ez az akasztásos história. De azóta már Magyar Péternek, illetve a Tisza Pártnak volt egy október 23-ai állítólag békésnek mondott rendezvénye a Hősök terén, mert ott megtapasztaltuk, hogy a verbalitás az már a múlté, és a fizikai erőszak az meg már a jelen. Erre mondom azt, hogy én több évtizedes munkám során alatt látva Kádár János, Gyurcsány Ferencet, 2006-ot megélve, ez egy apokalipszis kinn az utcán a Tisza Párt környéken. Nem lehet mást mondani. Itt a Hősök terén konkrétan ököllel engem fejbevertek, nem kicsit, hanem nagyon. Le akarták tépni az akómat, de azt erőből. Akkor is kaptam egy ütést, és aztán most ki lehet fütyülni, amit mondok, de hátulról tökön vertek egy bottal. Te meg ne vegyél fel engem, hogy kiket vagyok igazán magára Orbán Viktor. Hülye vém, Én egy stábbal voltam ott Köcsén. A kollégáim jelenlétében szoktam volt mondani, hogy rólam nagyjából leperegnek ezek a dolgok, mert már hozzászoktam az elmúlt időszakban, de azt kellett látnom, tapasztalnom, hogy őket nagyon mélyen megérintette ez a történet, és nekik ezt nem kell elviselniük. Ők kijönnek forgatni, egy operatőr, egy technikus. Az, hogy engem vegzálnak, egy dolog, de az, hogy nekik is ilyen verbalitások, fenyegetésen keresztül kell menniük, ezt kell megélniük,
azt kell mondanom, hogy ez felháborító. Hazudik a Hír TV! Hazud, Bogi, hazud, Bogi, ne hazudj, ne hazudj, ne hazudj, ne hazudj, ne hazudj! Hazudik a TV! Otthon beszélges, elnévesztetted a házszámot, a fideszesek arra vannak! Hazudik a TV! Hazudik a TV! Hazudik a TV! Viszontlátásra! Képeken is. Most éppen egyébként Magyar Péter tart beszédet. Egyébként a megbékélésről szól állítólag ez a rendezvény, de ahogy látható, lögdösik az operatőrünket. Ez egyébként korábban is így volt. Kérem, ne lögdössék az operatőr kollégámat. Korábban is így volt, többen is lögdösték operatőr kollégámat. Az fontos tisztázni, hogy minden esetben, amikor egy riportert, egy újságírót látunk a kamera előtt, akkor ő nem egyedül áll. Ez egy csapatmunka. Itt többen vagyunk. Legalább ketten, az operatőr kollégám és én, de van, hogy 3-an. És egy technikus kolléga is velünk jön a helyszínre. Az említett március 26-ai napon 2024-ben pont 3-an voltunk. És egy nagyon rutinos operatőr kollégával dolgoztam együtt aznap, akinek nem ez volt az első tüntetése, aki 2006-ban is ott volt az utcán. Pontosan tudta, hogy milyen az, amikor egy demonstráción kialakul egy kiélezett helyzet. De ez még őket is meglepte. Szintisztán emlékszem, hogy az autón kísértek azon az este minket a rendőrök, és síri csend volt a kocsiban. A szóbeli és akár fizikai atrocitásokról beszélünk, akkor az egyik talán a legemlékezetesebb, a legelső, amikor egyszer az operatőrömet kezdték el vegzálni. Tehát, hogy lögdösték és vele veszekedtek, hogy képzeli, hogy ő kijön egy ilyen rendezvényre és szégyelje magát, amiért. Ugye az operatőr egy fontos kulcsfigurája az eseményeknek, ellenben az ő nézetei, hogy ő most jobb vagy baloldali, az engem nem érdekel. Tehát, hogy én nagyon szívesen kimegyek úgy is forgatni, hogy volt olyan, hogy egy barátom ajánlott egy másik operatőrt, mert ő éppen nem ért rá, egy külsős cégtől megkértem, hogy jöjjön át, és ő amúgy pont, hogy ő nem értett egyet azzal, amit én képviselek, de az a munkája, megkapta érte a fizetését, és ő kijött. És azt, hogy ezt az embert vegzálják pusztán azért, mert rám fordítja a kamerát és engem videót, ez szerintem tragikus, ez szörnyű. Az én munkatársaim, az én operatőröm, a hangmérnököm olyan munkatársaim, akikkel hosszú évek óta, tehát több mint 10 éve együtt dolgozom, tehát viszonylag jól ismerjük egymást, nagyon félszavakból is megértjük egymást. És azért velünk már előfordult az, hogy egy ilyen tüntetésen például a kameránkat darabokra törték, ami után, ha jól emlékszem, 4,5 órát kellett a rendőrségen ülnünk, mert ugye nyilván ilyenkor hivatalból el kell járni a rendőröknek, itt az esetet ki kell vizsgálnia, tehát nekünk már tették tönkre technikai felszerelésünket, az operatőrömet már rúgták, ütötték, mert minden megtörtént már, és itt már nem csak verbális, tehát itt fizikai bántalmazásról is beszélek. Nyilvánvalóan azt látják az emberek, hogy ha politikus megtehet bármit, akkor ők miért ne tehetnék. Köszöntöm a propaganda kedves képviselőit, örülök, hogy ma egy új bohócot küldött a Hír TV. Ön egy propagandista, ő nem sajtómunkás, gondolom semmilyen végzettsége nincsen, ön egy propagandista, mindenki tudja. Miután ezt az egész aljas bandát propagandistástól, hírtévéstől a történelem szemétdombjára dobtuk. Így fogják magukat sokan érezni, amikor a propaganda, például a Hír TV-nek a dugóját így kihúzzuk a falból, mint egy hajszárítót. Magyar Péter, beszéltünk már róla, a gyűlölet csatornázásában egy újabb szintet lépett el, hogy ő vagy a Tisza párt melyik szelete, azt nem tudom pontosan megmondani, de az belsős tiszás forrásaim arról beszéltek, hogy Magyar Péter maga adta ki parancsba, hogy a különféle Tisza szigeteknek kiküldték a telefonszámomat, és ma abban a helyzetben vagyunk, hogy bárki, aki felmegy a Facebookra, egy ilyen Tisza-sziget oldalára felmegy, de már vannak olyan lelkes Tisza rajongók, akiknek láttam, hogy a borító képük az, hogy Bohár Dániel és a telefonszámom alatta. Tehát ezen a szinten vagyunk. Tehát Magyar Péter kiadta a tiszásoknak, hogy éjjel-nappal hívogassanak, és valóban ez történik, tehát éjjel-nappal hívogatnak, tehát az nem túlzás, ha azt mondom, hogy egy nap mondjuk olyan 250-300 hívás
érkezik az irányomba. Hát én nem tudtam volna elképzelni korábban, hogy valakinek elég politikai teljesítménye az, hogy gyűlölködik. Akkor arról beszélt, hogy örül, hogy Ruszin Szendi Romulus a Tisza párt tagja, mert valaki legalább tud sortüzet vezényelni. Ezt hogyan értette? Szívem, nem vagy abban a tudás állapotban, nem jártál annyit iskolába, hogy tudjunk mi erről beszélni. Értem, hogy engem most azzal szeretne hatásnak, hogy minősítget, de hadd kérdezzem meg, hogyan ért... Muta vagy, mint a tök. Úgyhogy nem kell ezt minősíteni. Nem értesz hozzá. Mekkora intelligencia kell ahhoz? Nem értesz hozzá. Én nagyon-nagyon félek attól. Nekem van egy ilyen óriási félelmem, hogy Magyar Péternek érdeke lenne az utcai összecsapás, mert hogyha egy utcai összecsapás kibontakozik a két tábor között, akkor elkerülhetetlen, hogy ott a rendőrség vagy a karhatalmi szervek, nevezzük így, közbelépjenek, és akkor már lehet egy polgárháborús helyzetet csinálni, és attól félek, hogyha itt ilyen pattanásig feszül a helyzet, azok, akik ezt finanszírozzák, azok egy budapesti Majdant szeretnének összehozni. Tudom azt is, hogy sok kollégám nem mer emiatt kimenni, és én hiszem azt, hogy Magyar Péterék rendezvényein azért dívik az ilyesmi, akár a fizikai vagy verbális erőszak, és azért nem mondja azt Magyar Péter, hogy álljatok meg, ne csináljátok, mert neki az a célja, hogy ez megtörténjen, mert azt szeretné, legalábbis én így gondolom, hogy ezek az újságírók, akik vele ellentétes vélemény vannak, ne is merjenek oda menni, és én tartok attól, hogy ha ez továbbra is így fog folytatni, akkor az újságírói szakma az teljesen átalakul, ezt nem fog merni oda menni egy újságíró, és ezt most itt a konzervatív újságírásról beszélek, egy ellenzéki tüntetésre nem mer majd oda menni, mert attól fél, hogy megverik, megrángatják, az operatőrét vegzálják, vagy a legrosszabb esetben torkon lövik 200 méterről. Tehát ez egyáltalán nem játék, ez nem vicc, mert hogyha valaki, tehát egyetlen egy darab őrült is elég ahhoz, hogy tragédia történjen. És igen, ez megváltoztathatja nagyon sok embernek a hozzáállását. Hol vagyunk, hol van itt a demokrácia? Az ellenzéki oldalról a jogállamiság felkent papjai, akik folyamatosan a demokráciát siratják, miért nem fájlalják azt, hogy újságírók nem mernek kimenni az ő rendezvényükre? Elvitt a cica nyelvedet? Te pancsel. Az vagy, hogy semmire kellő vagy. Mennyit kaptak a propagandisták? Kényelmet. Na, itt ez a festett hajú bohóc. A másik propagandista, az vigyorog, mint akit baszni visznek. Vigyoroghatsz, te kurva. Több 100 millióért vagytok kitartva, te is, meg a slepped. Vigyorogjál, te ringyó. Mások vannak. Ne bántom. Én nem bántom. Az anyád büszke lehet rád. Nem mondjál el, hogy... Nyugodtan, te. Nyugodtan vagyok. Te. Itt az erről. Rossz kölcsön. Gyere ide, te, festett hajú bohóc. Nem foglalkozunk propagandistákkal, bocsánat, indulnánk tovább. Mondtam, hogy 3 feltételben nyilatkozom nektek. Jöttök velünk 2 napot, kibírjátok. De úgy láttam, a Mandinernél mindenki tápos csirkő. Bocsánat. Köszönöm kimerítő válaszait, elnök úr. Minden jót, jó vergődés. Az a fajta ellenzék, ami jelen pillanatban politikailag megjelent Magyarországon mondjuk egy 1,5 évvel ezelőtt, körülbelül, lehet, hogy már lassan 2 éve, az lényegesen lépi túl azokat az alapvető morális határokat, amelyeket nem szabad hagynunk, hogy átlépjen. És sajnálatos, de itt meg kell említenem, hogy van egy francia pszichiáter, aki jó pár 10 évvel ezelőtt bevezetett egy fogalmat, azt pedig úgy hívják, hogy morális elmezavar. És ez a morális elmezavar, ez egy nagyon érdekes leírás, mert azt írja le, hogy a morális vagy erkölcsi felelősségvállalásnak a képességét veszíti el valaki, aki ezzel az elmezavarral él. Rengeteg ilyen telefonhívás, meg üzenetet szoktam kapni egy-egy rendezvény után, hogy jelentkezzem azzal, hogy mi történt, meg hogy volt, meg minden rendben volt-e, és meg hogy nagyon vigyázzak, stb. És akkor azt szoktam mondani, hogy ha nem látod a hírekben a nevemet, akkor minden rendben ment. Féltenek, anyám nem szokott aludni. Amikor tudja, hogy én elmegyek tiszás tüntetésre, vagy valahol nem alszik. Általában nagyon félt. Én már mondtam neki, hogy ne olvasgasson kommenteket, mert teljesen felesleges. Sok fájdalmas kommentet kaptam, ami a származásomra, az anyámra, a kinézetemre és mindenre utal.
Tehát ez ilyen. Amit egy celeb, influencer, politikus kimond, az utána futótűzként végigmegy az ő pártolóin, vagy akár az ellenoldalon, teljesen mindegy, de hogy ott megjelennek ezek a szimbólumok. És hogyha az akasztás éppen a szimbólum, azért, mert valaki egy platóra állt, és azt kiabálta, hogy nem tudom, akasztani kellene, akár azért, mert valaki implicite jelenítette meg ezt. Tehát lehet, hogy nem mondta ki konkrétan, hanem arról van szó, hogy ő megjelenítette azt, hogy valahogyan likvidálni kell embereket, vagyis a halál jelenik meg implicite, akkor ez meg fog jelenni a későbbiekben az átlag hétköznapi kommunikációban egyaránt. A tiszások gyakorlatilag keresnek, Zalaszengróton is. Én ezt visszahallottam, és egy dohányboltba mentek be, többen is, azt kérdezgetni, hogy én hol élek, mert oda akartak hozzám jönni. Szóval nem is alapvetően a kommentek azok, amik rémisztőek, hanem az ő viselkedésük. Tehát a tettlegesség, hogy eljut valaki addig, hogy annyira gyűlöljön egy fiatal nőt, csak azért, mert elmondja a véleményét, hogy ő oda jöjjön a városába, és ott elkezdje keresgélni. Azon gondolkoztam, hogy be fogom kamerázni az egész házat, és nem csak saját magamat féltem, sőt, saját magamat féltem igazából ebbe a történetben a legkevésbé. A családom az, akiket nem szeretnék, hogy bármilyen inzultus érje miattam. Nem érzik át ennek a súlyát, és gyakorlatilag bele sem szeretnének szerintem abba gondolni, hogy egy másik embert ezzel lelkileg mennyire megbántanak. Amennyiben erőszak és szexualitás jelenik meg egyszerre, legyen az komment, média, tartalom, egy film, akkor az lövedékszerű ingerlést és változást hoz az idegrendszerben és az érzelmi rendszernek a struktúráiban. Éppen ezért kifejezetten kellene rá figyelni és vigyázni. Azt hiszem, hogy nem csak fiatal nőnek, de a fiatal férfiak, vagy a férfiak önmagában kevesebb ilyen szexuális töltetű üzenetet kapnak, a nők többet kapnak, ez egy statisztikai tényállás, és éppen ezért kell most a nőkről beszélnünk, de ez egy általános igazság, hogy a szexualitás és agresszió, ha együtt jelenik meg, akkor lövedékszerű az ingerlés. Egyértelmű, hogy a traumatizáció az megjelenhet. Aznap nagyon durván szétcsúsztam lelkileg. Akkor meg is fordult a fejembe, hogy nem biztos, hogy én ezt folytatni szeretném. És hát ugye nyilván közben kaptam kedves üzeneteket is, és nagyon durván sok olyan üzenetet, amiben fenyegettek. A halálos fenyegetéseknek a száma megugrott, de úgy tényleg rendesen. Tehát, hogy olyanokat írtak, hogy el fogják vágni a torkomat, csak derítsék ki, hogy pontosan hol élek, fel fognak akasztani élvelásnak. A környezetemben nagyon sok embernek vannak aggályai azzal kapcsolatban, hogy az én testépségem az a választásokig meg fog maradni. Én alapvetően nem gondolnám, hogy egy ember eljutna addig, hogy tényleg fizikálisan bántson, bár ugye ezt sosem lehet tudni, mert simán előfordulhat az, hogy még Magyar Péter hergeli őket néhányszor, több héten, több hónapon keresztül, és aztán a választásokig akkora lesz bennük a gyűlölet, hogy mondjuk tényleg fizikálisan bántsanak. Én ettől nem azt mondom, hogy nem tartok, mert baromira félelmetes, de próbálok ettől elvonatkoztatni, tehát hogy nem szeretném, hogyha a félelem eluralkodna rajtam, és aztán mondjuk azért hagynám abba azt, amit csinálok, mert attól tartok, hogy az emberiség ilyen szintre lesüllyed az ő oldalukon. Nekik ez a nyelvük, ebben élik ki magukat. De az, hogy ilyenek megtörténhetnek, hogy újságírókat fizikai erőszak, akasztás, megverés, tudjuk, hol laksz, tudjuk a telefonszámodat, ilyen szintre jutottunk el, szerintem ez nem jó irány. És én azt gondolom, hogy kell, hogy legyen Magyarországon mindenkinek annyi szabadsága, hogy elmondhatja szabadon a véleményét, és azért nem akarják felakasztani. Tehát én
Ha beszélgetek egy tisztással, én meghallgatom. Én nem akarok neki semmi rosszat. Én tiszteletben tartom, hogy ő ezt gondolja, én meg más gondolok. És az lenne a nagy dolog, hogyha ők is eljutnának erre a szintre, hogy ők is tiszteletben tartják, hogyha valaki más gondol. Leendő politikusoknak, vagy politikus jelölteknek szeretném innen is üzenni, hogy lesz olyan, hogy újságírók, riporterek, bárki megkérdezi őket, hiszen ők innentől kezdve a politikusok, országgyűlési képviselők akarnak lenni. Egyre jobban kezdünk el afelé menni, hogy itt bármikor eldurralhat egy pisztoly. Csak azért kerültük még ezt el, mert Magyarországon nem alkotmányos jog, hogy egy állampolgárnál legyen fegyver. Hová megyünk? Tehát, hogyha egy politikus ilyen szinten beleszól a média vagy bárminek a működésébe, és fenyegeti az újságírók, hogy hatalomra kerülés esetén ellehetetleníti, elképesztő, hogy micsoda a kontraszt a két oldal között, és megint csak az, hogy valaki ezzel fenyeget ellenzékből, szerintem érdemes belegondolni, hogy mi várna ránk, hogyha hatalomra kerülne. Nyilván az én fejemben is megfordult már az a gondolat, hogy a választásokig még van jó pár hónap előttünk, és az az agresszió, amit jelenleg tapasztalunk újságíróként az utcákon, az fajulhat etetlegességig. És hogyha mondjuk a köcsei eseményeket nézzük, amikor Császár Attila kollégámmal hogy kiabáltak és közölték, hogy gyerekek, könyörgöm, inkább akasszuk fel, akkor azt gondolom, hogy az egy intőjel, hogyha most nem szabunk gátat ennek az agressziónak, ennek a megfélemlítésnek, akkor sajnos nagyon hamar juthatunk el oda, ami például Amerikában történt. Mert Charlie Kirk esete is vélhetően csak egy lögdösödéssel kezdődött. Minden politikus, így Magyar Péter is lehet egy katalizátor abban, hogy az indulatok felerősödjenek, hogy a morális tartás eltűnjön. Erre szerintem jó példa az, amikor ha valaki lehallgatja a feleségét, az egy elfogadott tény valaki számára, és elkezdi követni azt, aki egyébként lehallgatta a feleségét. Ha elfogadottá tesszük, hogy egy családi asztalnál bekapcsolva maradnak a felvételgombok, és utána ez felhasználható a másik ellen, legyen az jogi területen, vagy bármely más területen, az nem egy jó üzenet. Én azt hiszem, hogy ez egy nagyon súlyos árulás. Ez még a politikai árulásnál is egy súlyosabb árulás. Tehát az, hogy valaki kilép egy pártból és egy másik pártot alapít, és mást gondol a világról egyszer csak, az egyáltalán nem gondolom, hogy problémás. A probléma az, amikor valaki a saját családját, a saját szeretteit árulja el. És ebben igenis van szerepe Magyar Péternek.